Gyertek. Arra. Annyira jó voltak, hogy cseréltek közben. Sok szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit plébániánk karácsony várására. 3 kis részletet fogunk látni, hallani. A legkisebbek készültek azzal, hogy egy picit megjelenítsék azokat az eseményeket, amelyek annak idején Betlehemben történtek, majd később a nagyok egy mese történetében fogják újra felidézni ezt, majd pedig ennek következményeként hogyan is kell mindannyiunk számára megőrizni azt a fényt és világosságot, amit együtt kapunk karácsony ünnepétől és fényétől. Majd pedig mindannyian, akik itt jelen vagyunk, a végén oda megyünk majd a Betlehemhez, ott imádkozunk egyet, és ezzel a közös karácsonyvárásunk véget fog majd érni. Az a kérésem, hogy mindenki kapcsolódjon be ebbe a kis örömteljes, egymásnak való ajándékozásba. Szeretet költözött az ember szívekbe. Angyalok az égen glóriát zengenek, a földön élőknek örömet hirdetnek. De nem volt így, ezért elmesélem, hogyan is volt akkor, milyen is volt régen. Milyen volt az első karácsony éjjele, mikor megszületett Jézus Betlehemben. Hosszú az út, elfáradtam, és hideg az éjjel. Keressünk szállást magunknak, nézzünk kicsit széjjel. Hol készítsek Szent Fiamnak puha meleg ágyat, vagy talán az emberek között szállást nem találhat? Van egy barlang nem is messze, itt a város mellett. Magunk hagyta szegény ember, ott is megpihenhet. Menjünk, József, jó lesz nekünk az istáló meleg ágy. Fáradtam, vágyattam, elindulnak, szemük a sötétben, hajnegyután mutat. Jaj, nehéz dolguk lesz, mert itt a pusztában nem laknak emberek, nincsenek itt házak. Azaz mégis laktak,
s a jászolban fekszik szépen, rongypójával betakarva az újszülött kis Jézuska. Kicsi Jézus ég világa, ő hozzááltást a világra. Harang zúgjon, ének zengjen, amit kérünk, teljesedjen. Könn ne hújjon, sem ne fájjon, minden házba öröm szálljon. Legyen boldog Szent Karácsony! Kérünk a kislányok, hogy ilyenek. Jó, és ügyesek legyenek. Jó. Adjon Isten Jézus Jézus, áldott király, még vagyunk, lángos csillag már velünk, nyomunk jöttünk megcsinálunk, és mocsra vannak biztos, mint a hívja Jézus Krisztus. Mennyház királya nekem, segítséges Istenem. Isten fia, jó napot, meg vagyunk mi, még magunk. Úgy hallottuk, megszületnél, személyek királya lennél, benéztünk már kicsit hozzá, bűnösségünk így ország. Megspárolnék a félre, földig király személye. Adjon Isten, megváltó, megváltó. Jöttünk meg országból. Fölpróbálszunk minden fölött, fényes csizmát Istenből. Hoztunk aranyat, pampanékat, többjét egész vasvazékkal. Én vagyok a boldogság, aki szeretsen király. Pirul, pirul, Mária, Mária, boldogságos kismama. Hulló könnyen záporán, amíg látja Jézuskáját, mosott pásztor Miklósát, meg is kéne szakadinál. Kedves várok, királyok, jó éjszakát kívánok! Nekem tuti. Karácsony volt. Szüleim és testvéreim mind a templomban lettek, csak nagyanyó és én maradtunk otthon. Mi azért nem mehettünk a többiekkel, mert egyikünk nagyon fiatal volt, a másikunk nagyon öreg, és mindketten szomorúak voltunk, hogy nem mehettünk a misére, és nem gyönyörködhettünk a gyertyák fényében. Amíg így egyedül üldögéltünk, nagyanyó mesélni kezdett. Volt egyszer egy ember, aki kiment a sötét éjszakába, hogy tüzet kölcsönözzön. Házról házra járva, mindenhol bekapogtatott. Jó emberek, segítsetek rajtam! A feleségemnek gyermeke született, és tüzet kell gyújtanom, hogy felmelegítsem őt és a kisdedet. De késő éjszaka volt, és mindenki mélyen aludt. Senki sem válaszolt. Az ember tehát csak nem megélt. Végre észrevette, hogy nagy lesz a valami tűzvilágon. Akkor az irányban vándorolt el, és meglátta, hogy fehér gyújtna egy ilyen a tűz körül, és
egy öreg pásztor üldögél ottán és őrzi a nyáját. Mikor odaért a juhokhoz, meglátta, hogy 3 hatalmas komondor fekszik a pásztor lábainál. Mind a 3 felébredt és ugatni kezdtek, de egy hang sem hallatszott. Aztán az ember látta, hogy a szőrük felborzolódik, és már rúgjanak a lába, a keze és a torka felé, hogy meghaladják. De mintha a húg, amelyikkel maradni szerettek volna, nem engedelmeskedett volna, és így az ember semmi baj nem érte. Úgy az ember tovább indult, hogy megkapja, amire szüksége van. De a jobb olyan sűrű feküdtek egymás hegyén hátán, hogy nem tudott előre jutni. Ekkor egyszerűen fellépett az állatok hátára, és úgy ment a víz felé, és egyenlet sem ébredt fel, hogy még csak meg sem mozdult. Miért nem mozdultak meg a juhok nagyanyám? Azt majd mindjárt meglátod. Mikor a férfi közel ért a tűzhöz, a pásztor feltekintett. Öreg, haragos ember volt, barátságtalan mindenkivel. Felkapta a botját, és az idegen felé hajította. A bot sivítva repült a vándor felé, de mielőtt eltalálta volna, elkanyarodott, és elrepült mellette ki a mezőre. Nagyanyám, miért nem akartad ott eltalálni azt az embert? Most odalépett az ember a pásztorhoz, és így szólt hozzá. Jó ember, adja egy kis parazsat. A feleségemnek gyermeke született, és tüzet kell gyújtanom, hogy felmelegítsem őt és a kisdedet. A pásztor legszívesebben nem átmondott volna, de aztán a kutyákra mondott, akik nem maradtak meg az idegen, meg a juhokra, amelyek nem ugrottak föl végül a botjára. Bizony megfélemledett, és nem merte megtakarni tőle, amit kért. Hát, védj csak amennyi kell. Az idegennek nem volt sem tűzlapátja, sem serpenyője, amiben a parancsot elvihette volna. Lehajolt hát, puszta parancsot kapott elő a hamuból, és azt a köpenyébe takargatta. És a parázs sem a kezét nem égette meg, amikor hozzányúlt, sem a köpenyét, amiben úgy vitte, mintha csak dió vagy alma lett volna. Nagyon jó, miért nem akarta a tűz megégetni annak az embernek a kezét? Mindjárt meghallod. Akkor a pásztor nagyon elgondolkodott. Micsoda éjszaka ez, hogy a kutyák nem maradnak, a juhok nem félnek, a boton nem talál és a tűz nem éget? Visszahívta az idegent és megkérdezte tőle. Minő éjszaka ez? Hogy van, hogy mindenek olyan kegyes hozzád? Én nem mondhatom meg neked, ha te meg nem látod. És azzal tovább sietett, hogy mielőtt tüzet rakasson és felmelegítse feleségét meg a kisdedet. A pásztornak felszedölőzködött, és utána ment, míg el nem jutott oda, ahol az volt. Ekkor látta a pásztor, hogy az idegenlet még csak nem honosítson, hanem csak egy sziklaballammal feküdt a felesége meg a gyermeke. A pásztor úgy gondolta, hogy a szegény ártatlan csecsemő halálra fázik a ballamban, és bár kemény szívű ember volt, mégis eládult, és segíteni akart a gyermekem. Leoldozta vállára a zsákját, és elővett belőle egy puha, fehér báránygört és a kisdedet leütettem. De addig, hogy megmutatta, hogy ő is tud jó szívű lenni, a szemei egyszerre megnyíltak, és olyat látott, amit eddig nem látott. Látta, hogy ezüstszárú kisangelkek állnak sűrű körülötte, és mindegyik hangosan énekelte, hogy beszéltek nekik a megváltó, aki a világot feloldja bűneiről.
meg úgy megőrült, hogy tétre borult, és úgy adott hálát az Istennek. De jó lehetett annak a pásztornak. Amit ez a pásztor látott, azt mi is megláthatjuk, mert az angyalok minden karácsony éjjel fent lebegnek az égben, csak észre kell vennünk őket. Emlékezz erre vissza, mert ez igaz, mint ahogy érdeltlek téged, és te látsz engem, és nem a gyertyáktól, nem a lámpáktól függ, nem a holdvilágtól vagy a napfénytől függ, hanem az a legfontosabb, hogy a szemünk olyan legyen, amely meglátja az Úr dicsőségét. Én pedig boldogan és békésen aludtam azon az éjszakán nagyon jól éven, és angyalokkal meg bárányokkal álmodtam. Tudtam, hogy a kisgyed abban a balban van, az egész világot a kezében tartja. Komor, gótikus épület az oldon püspöki palota, falai salétromtól nyírkosak, gyötrelmes hely téli éjszakákban. A szomszédos székes egyház pedig hatalmas, csökörűjebb is, kevés egy élet, kápolnáknak, sekrestéknek olyan szövevényét rejti, hogy miután évszázadokig elhagyatottan álltak, némelyik úgy szólván máig sincs felderítő közülük. Mit csinál majd itt a Szentestén a szikár érsek egymagában, míg a város ünnepel? Kérdezik az emberek. Hogy tudja leküzdeni a mélabút? Mindenkinek van valami igaza. A
fiúcskának pistola és fenyőtoboz, a húgának játékbaba, az anyának a gyermekei, a betegnek egy új reménység, az aglegének az ivó cimborája, a rabnak egy másik rab hangja, a szomszédos cellában. De mit fog csinálni az érsek? A buzgó Valentino tiszteletes, az érsek titkára csak mosolygott az ilyen beszédek hallgatán. Az érseknek szenteste ott van Isten. Magányosan térdelni a jéghideg, üres katedrálisban, első látásra keservesnek tűnik, pedig hazudnak. Nem magányos, nem fázik, és nem érzi elhagyatatlan magát. Karácsonykor Isten az érsek kedvéért szétterved a templomban, a hajókban valósággal kulcsolni, olyannyira, hogy csak ügyjábbajjal lehet becsukni tőle az ajtókat, és bár nincs kályha, akkora a hőség, hogy az antik fehér kígyók életre kelnek tőle a hajdani apátok sírboltjaiban, felhúznak az altemplom szellőző nyílásain, és kecsesen nyújtogatják fejüket a gyontatószékek oszlopaiban. Ilyen a dóm ezen az estén. Csorgultig tele van Istennel. Don Valentino bár tudta, hogy nem az ő dolga, túlságosan és szívesen időzött volt, hogy eligazgassa a térdeket. Még hogy karácsonyfa, fújka és pezsgő. Ma szenteste van. Így elmélkedvén kopogtatást hallott. Kiveri szenteste a dóm kapuit. Tán nem imádkoztak még eleget? Miféle mánia ez rajtuk? Így morgolódott magában, de azért odament és kinyitotta a kaput, amint hirtelen szélroham kíséretében belépett egy rongyokba öltözött koldus. Micsoda bősége Istennek! Kiáltott fel mosolyogva, amint körülnézett. Csodálatos, már kint is érezni. Tisztelendő nem adhatna belőle keveset? Gondolja meg, szenteste van. Mind az érsek úré. Neki lesz rá szüksége pár óra múlva. Ő már most úgy él, mint egy szent, tehát nem akarod, hogy Istenről is lemondjon. Egy kicsit sem a tisztelendő úr. Itt annyi van belőle, az érsek úr észre se venni. Mondtam, hogy nem. Távozhatsz. A dóm zárva van a nagy közönség előtt. És egy 5 lirás bankjeggyel útjára bocsájtotta a koldust. De alig, hogy kilépett a szerencsétlen a templomból, Isten abban a pillanatban eltűnt. Don Valentino rémülten nézett körbe, a homályos boltíveket is végigfürkészt a pillantásával. Isten sem volt. Az oszlopok, szobrok, oltárok, redőzetek bámulatos, máskor oly értelmes és hatásos pompája egy csapásra kietlenné, valjaslatúvá vált. És pár óra múlva lejön az érsek. Don Valentino felindultan nyitotta ki a külső kapu egyik szárnyát, kinézett a térre. Semmi. Bár szenteste volt, Istennek kincs sem látni már. Az ezerre kivilágított ablakból kacagás, pohárcsengés, zene hangjai értek el hozzá, sőt, még káromkodás is, de se harangzúgás, se élet. Don Valentino kiment az éjszakába, és elindult a szentségtörő utcákon, féktelen dáridók lármája közepette. Ő azonban tudta a megfelelő címet. Amikor belépett a házba, a baráti család asztalnál ült. Mindegyikük nyájasan nézett a többiekre, és körülöttük volt egy kevés istennel. Áldott karácsony tisztelendő úr, tartson meg! Sietett, barátaim! Isten elhagyta a templomot, és az érsek úr pár óra múlva imádkozni meg. Ne vadnátok oda a tieteket? Ti úgyis közösségben vagytok. Nincs olyan égető szükségetek rá. Don Valentino, kedves barátom, úgy látom, maga elfelejtő, hogy szenteste van. Értem, most maradjanak Isten nélkül a gyermekeim. Csodálkozom, Don Valentino. De alig, hogy kimondta ezt az ember, Isten kisiklott a szobából, a derűs mosolyok kihunytak, és a sült hús homokként sikorgott a fogak közt. Ismét útnak indult hát az éjszakában, végig a kihalt utcákon. Ment, egyre csak ment Valentino tiszteletes, és végre újból meglátta. A város kapuihoz érkezett, előtte tágas szántóföld terült el a sötétségben, de rengőn fehér lett a hótól. A réteg és eperfasorok fölött ott hullámzott Isten, mint egy várakozóan. Don Valentino térdre hullott. De hát mit csinál tiszteletben? Kérdezte egy palasz. Meg akar betegedni ebben a hidegben? Nézd le oda, nem látod? A paraszt csodálkozás nélkül pillantott oda. Don
miért? Minden karácsonykor eljön meg áldani a földjeinket. Hallod-e? Nem adnál belőle egy keveset? A városban hiába maradtunk, még a templomok is kívültek. És az érsekúr pár óra múlva imádkozni meg. Szó sem lehet róla. Nem tudom, miféle undok bűnöket követnek el maguk a városukban. Maguk tehetnek róla, oldják meg magukat. Persze vétkeztünk, de ki nem vétkezik. Te viszont gyermekek, igen sok lelket tudnál megmenteni, ha igent mondanál. Elég nekem a maga, mint megmenteni. Mondta a paraszt, és amint ezt kimondta, Isten felemelkedett a földjéből, és eltűnt a sötétben. Tovább haladt egyre utatra. Isten egyre ritkulni látszott, és akinek volt belőle valamicske, nem volt hajlandó átadni, de abban a pillanatban, amint nemet mondott, Isten eltűnt, egyre messzebb távolodott. Irdatlan kopásíthoz érkezett, és így a távolban, a horizonton lágyan felfénylett Isten hosszúkás felhő formájában. A kis pap térre vetette magát a hóban. Várj meg, ó Uram! Az érsek úr az én hibámból magára maradt, és ma szenteste van. A lába elfagyott, belegyalogolt a ködbe, térdig elmerült, többször elvágódott, teljes hosszában elterült a földre. Mit kell még kiállni? Míg nem állandó, ünnepi kórust hallott, angyali hangokat, fénysugár szűrődött át a ködön. Kinyitott egy kis ajtót, hatalmas templomban találta magát. Közepén Pert és a valmicses között egy pap imádkozott, és a templomot betöltötte az élet. Testvérem! Nyöszörögte Don Valentino, erejének végső határán, hegyességcsapoktól borítva. Könyörülj meg rajtam! Az érsekem az én hibámból magára maradt, és szükség van Istenre. Adj belőle egy keveset, könyörülj! Az imádkozó lassan megfordult. Don Valentino, amit ráismert, ha lehet, még jobban elsápadt. Áldott karácsony, Don Valentino! Kiáltott fel az érsek, és elindult felé, Istentől körülfontan. Hát te hol kultorogtál, drága gyermekem? Szabad megtudnom, mit kerestél odakint ebben a farkasordító hideg éjszakában? Köszönjük szépen mindenkinek a jelenlétet, mindenkinek áldott, kegyelmekben gazdag karácsonyt kívánunk. Most oda megyünk a Betlehemhez, mindenkit kérjük, hogy jöjjön, és akkor vezet minket. Ilyen picik is jó, akik szerepeltek, jó?